Húha! Anya is boldog születésnapot kíván. A nagyobb. Igen. Ezt mondhatni? Jól van. Nem tudod? Hát még meg se próbáltad. Segítsek egy kicsit? Gyere, a többit összecsinálod. Anya elkezdted, majd megkezded, jó? Hát hozd ki ügyesen, és akkor majd anya segít kivenni a doboncból. Na, kivegyük? Igen. Várjál, csak megnézzük, hogy hol van még. Itt nincs. Ki kéne húzni a dobozból, és akkor... Gyorsan. Oda belerakod a bácsikat? Igen. Jó, akkor levesszük őket a csomagolásról, jó? Mi az szó? Kamion? Nem, milyen? Traktor? Tűzoltóautó. Bizony, így, ahogy mondod, tűzoltóautó. Nézd, bárki meg el akarja, hogy hívják oda szervezni. Májtál. Takarított kell számodat, megint így eltek. Segítek egy picit. Szó. Tűzoltóautó. Hát ez jó lenne, ha rá van csavarodva ide. Bizony. Most leszedjük az autót, jó? Hoppá! Megmutatod a masinát is? Tessék, igen. A bácsikat? A bácsikat is levesszük ki.